hozzád. Kijött hozzád. Kérek egy puszit, hát legalább. Na azért. Jó fiú voltál? Jó fiú. Jaj, de örülök neki, hogy jó fiú voltál. És mesélj nekem, mi történt? Hallom, hogy tegnap voltál cukrászdában. Cukrászdában voltál tegnap. Hm? És ma megjön a Kriszta és megmasszíroz? Mi? Ki masszíroz meg téged? Hú, hát az nagyon jó lesz a Patriknak. Az nagyon jó lesz. Szia! Jaj, de szeretsz engem. Jaj, de jó neked. Nagyon jó, köszönöm szépen. Jaj, és meg puszit is. A puszit azt az arcomra kérem. Ezt az arcomra kérem. Köszi. És mi volt a cukrászdában? Ki vitt téged a cukiba? Ki vitt téged a cukiba, cukitán? Cukám. Júj! Na, ne vicceskedjünk.